A Fricsai Richárd regionális katonazenekari fesztivált 2013-ban rendezték meg először Székesfehérváron. Onnantól szinte minden évben betölti a katonazene a város tereit a királyi napok egyik programelemeként. Körülbelül 110-120 katonazenész lesz a téren együtt, ami azért már látványban is impozáns tud lenni, mert nagyon precízséget és egységet sugal. És hát hangzásában pedig azt gondolom, hogy egyedülálló, mert a Városháztér ez egy nagyon szerencsés helyszín ilyen szempontból, mert összefogja a hangot. Tehát minden irányból vannak ugye épületek, és ez nagyon jót tesz az élő zenének, már pedig itt ugye az történik. És a 120 fúvós és ütős zenész, ütőhangszeres zenész játszik együtt, azért az meg lehet hallani már messziről. Az országban 10 katonazenekar van, közülük mindig 4 lép fel a fesztiválon. Idén érdekesség, hogy 2 légierőzenekar, a Veszprémi és a Szolnoki légierőzenekara is részt vesz a rendezvényen. Mellettük a budapesti és a székesfehérvári helyőrségi zenekar mutatja meg a katonazene szépségét a közönségnek. Egy közös műsorszám után minden zenekar bemutatkozik egyenként. Az egészen komolytól az egészen vidámig minden elő szokott fordulni. Idén is nyilvánvalóan erre lehet számítani, hiszen 4 különböző karakterű zenekar érkezik hozzánk. Ugye azt szoktam mondani, hogy bár ez a 10 zenekar mind a Magyar Honvédség zenekara, és a Magyar Honvédség egyenruhájában képviselik a Magyar Honvédséget, mégis 10 különböző karakter tud megjelenni. És egyébként ez a zenének is az egyik csodája, hogy 2 hangot ugyanúgy nem lehet lejátszani. Mindenki azt mondja, hogy ugyanazt játsszák, de nem ugyanazt játsszák, mert egész egyszerűen máshogy szól. Minden zenekarnak megvan a maga sajátossága, minden karmesternek megvan a maga sajátossága. A bemutatkozások után közös koncertet adnak a zenekarok, amelyre az elmúlt 10 év legsikeresebb darabjait válogatták össze. Idén 2 vendégművész, Rezsnyák Róbert és Szomor György énekel majd a közönségnek. A Fricsai Richárd regionális katonazenekari fesztivál augusztus 16-án pénteken este 6 órakor a Városház téren várja a katona zene szerelmeseit.